Már régóta tudjuk, hogy a célzott üzenetek sokkal hatékonyabbak, mint az általános kampányok. Nem ugyanazt a terméket vagy szolgáltatást fogjuk kínálni egy 35 éves nagyvárosi üzletasszonynak, vagy például egy nyugdíj felé közeledő, kisvárosi agrárvállalkozónak. Ezért is készítünk buying personákra szabott kreatívokat a hirdetésekhez. De mi lenne, ha még ennél is tovább lépnénk? Ha minden ügyfél azt érezné, hogy az üzenetünk csak neki szól. A személyre szabás nem csupán figyelemfelkeltő, hanem egy sokkal mélyebb kapcsolatot is teremt az ügyféllel. Amikor egy ügyfél egy videóban meglátja a saját nevét, vagy egy nagyon is rászabott ajánlatot, az azonnal megragadja a figyelmét és kötődést alakít ki. Egy 2021-es McKinsey kutatás szerint például a személyre szabott kampányokkal 10-15%-kal nagyobb eredményt lehet elérni, de vannak cégek, akik 40%-ról is beszámolnak. Jó, ez az Adobe-nak a saját felmérése, szóval kezeljük helyén, a valóság az valahol a kettő között lehet jelenleg. Ez azért működik, mert az ügyfél valójában úgy érzi, hogy őt megértik és értékelik. Egy egyszerű példa. Ha egy videó elején nevén szólítjuk az ügyfelet, majd a korábbi vásárlásai alapján ajánlunk neki valami olyan terméket, amire neki valóban szükség lehet, akkor sokkal elkötelezettebb lesz, és sokkal nagyobb érzelmi hatást vált ki benne. Bámulatos hol tart már a tudomány. Na de hogy is néz ez ki? Most egy eszközt mutatok be, aztán még elmondok párat. Az Idomo lehetővé teszi, hogy skálázhatóan készítsünk személyre szabott videókat. Egyetlen sablon videóból akár több ezer verziót generálhatunk, mindegyiket az ügyfél adatai, és itt akár a korábbi vásárlási adatairól is lehet szó, szóval ezek alapján testre szabva. Ez a megoldás szuper lehet egy utánkövetésre, de akár csak még olyan egyszerű funkciókra is, mint hogy a webshopban valaki lead egy rendelést, a Idomo segítségével automatikusan küldesznek egy köszönő videót, amelyben nem csak a neve szerepelhet, hanem például a rendelt termék képe is, így már sokkal jobban kezd el kötődni a termékhez, pedig még meg sem kapta. Az Idomo persze csak egy opció. Fontos megjegyezni, hogy minden eszköznek megvannak a maga erősségei és korlátai, így kulcsfontosságú, hogy a céljainknak legmegfelelőbbet válasszuk ki. Nézzünk néhány másik alternatívát. Az Idomohoz hasonlóan a Maverick is lehetővé teszi, hogy egyetlen alapvideóból több száz vagy akár 1000 személyre szabott videót hozzunk létre, ők azonban alapvetően arra fókuszálnak, hogy ezt egy avatar adja elő. Vagy ott van akár a SenseSpark, ami egy alapvideó és néhány beállítás után generál személyre szabott videókat, akár CRM adatok alapján is, szóval például egy e-mail kampányhoz tökéletes választás lehet, vagy akár még az ügyfélszolgálati kommunikációra is. A Plany például After Effects projektekből csinál személyre szabott videókat. És még rengeteg olyan alkalmazás van, amivel részfeladatokat válthatunk ki, például ugyanazt a videót leklónozhatjuk szájszinkronban és szövegben más-más nyelvekre. हम लंबे समय से जानते हैं कि लक्षित संदेश सामान्य अभियानों की तुलना में कहीं अधिक प्रभावी होते हैं. Interaktív részeket, kvízeket, szavazásokat tehetünk egy videóba, a határa csillagos ég, na meg a büdzsé. Azért említsük meg egy hátrányát, legalábbis a mi szempontunkból egy nagy hátrányát. Lényeges, hogy csak a jogszerűen a birtokunkba jutott adatokból készíthetünk személyre szabott videókat vagy személyre szabott ajánlatokat. Mint láthattátok, számos lehetőség áll rendelkezésre a személyre szabott videók készítéséhez, minden eszköznek megvannak a maga előnyei, és a választás nagyban függ a konkrét igényektől és céloktól is. Néhány platform kiváló tömeges videógenerálásban, mások a részletesebb testre szabást kínálják. Van olyan megoldás is, ami például könnyen integrálható webshopokkal, valami szinte egyáltalán nem. A lényeg, hogy ma már nem kell kompromisszumot kötnünk, és megtalálhatjuk azokat az AI megoldásokat, amik tökéletesen illeszkednek a marketing stratégiánkhoz. Ha szeretnéd felfedezni számodra, melyik megoldás lenne a legmegfelelőbb, vagy ha segítségre van szükséged az implementálásban vagy a megvalósításban, keresd bizalommal. Ha pedig eddig megnézted ezt a videót, akkor tetszett neked, szóval ne felejts el lájkolni, feliratkozni, stb. Legyen kreatív napotok!